I speak multiple languages. Több nyelvet beszélek. Több nyelvet beszélek. Több nyelvet beszélek. I'm learning a new language. Egy új nyelvet tanulok. Egy új nyelvet tanulok. Egy új nyelvet tanulok. I love Spanish the most. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. Language learning is exciting and useful. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. I enjoy learning new words. Szeretek új szavakat tanulni. Szeretek új szavakat tanulni. Szeretek új szavakat tanulni. I learned English at school. Az iskolában tanultam meg angolul. Az iskolában tanultam meg angolul. Az iskolában tanultam meg angolul. Do you know another foreign language? Tudsz még egy idegen nyelvet? Tudsz még egy idegen nyelvet? Tudsz még egy idegen nyelvet? Their pronunciation can be difficult. Kiejtésük nehéz lehet. Kiejtésük nehéz lehet. Kiejtésük nehéz lehet. Online language courses are popular today. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Speaking in another language broadens my horizons. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet. I speak multiple languages. Több nyelvet beszélek. Több nyelvet beszélek. Több nyelvet beszélek. I'm learning a new language. Egy új nyelvet tanulok. Egy új nyelvet tanulok. Egy új nyelvet tanulok. I love Spanish the most. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. A spanyol nyelvet szeretem a legjobban. Language learning is exciting and useful. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. A nyelvtanulás izgalmas és hasznos. I enjoy learning new words. Szeretek új szavakat tanulni. Szeretek új szavakat tanulni. Szeretek új szavakat tanulni. I learned English at school. Az iskolában tanultam meg angolul. Az iskolában tanultam meg angolul. Az iskolában tanultam meg angolul. Do you know another foreign language? Tudsz még egy idegen nyelvet? Tudsz még egy idegen nyelvet? Tudsz még egy idegen nyelvet? Their pronunciation can be difficult. Kiejtésük nehéz lehet. Kiejtésük nehéz lehet. Kiejtésük nehéz lehet. Online language courses are popular today. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Az online nyelvtanfolyamok ma népszerűek. Speaking in another language broadens my horizons. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet. A más nyelven való beszélgetés bővíti a látókörömet.